Sziasztok! Tartsatok velem, és megmutatom azokat a cuccokat, amiket ugyebár vettünk. Na szóval az első, ugye az alapsulira, ugye az egy ilyen táska. Nagyon jó anyagja van, meg minden. Ez nem tudom, minek kérdezzétek. Szóval egy ilyen táska, aminek van egy csomó zsebe, szóval nagyon. És itt van az egyik kedvencem, ugye ez a Kuramis napló. Szóval ez nagyon tetszik nekem. Ez nagyon menő. És ugye, ahogy itt így kinyitjuk, ugye, ilyen, belemászik helyre a képbe. Helyre menj csak innen. Told arrébb a popsikádat. Bocsánat. Van itt ilyen, meg ugye van ilyen. Várjatok. Ugye itt hol kitölteni, hogy mi. Meg ugye itt a hátul is ilyen, és ugye. Következőnek pedig jön ez a kulacs. Ez egy ilyen lila kulacs, ami nem tudom mit vannak, na mindegy. Csomó toll a kedvenc fajtámból, és vagy 3 darab grafitceruza. Majd még van ilyen toll, ilyen kattintatós, ami el nem maradhat, hibajavító, ugye. És az árukat pedig majd a videó végén elmondom. És ugye ez olyan cukik, ilyen mi ez? Papíragasz. Van így egy Stitches, meg ugye egy ilyen macis, nagyon cukik. És ez nagyon jó. Amúgy ilyen volt Labubusba is, de én ugye ezt választottam. Mert a Labubus az nem volt olyan szép. És ugye ilyen több tálos. Tehát most nem fogok kibontani, mert nagyon nehezen lehet kibontani. Szóval, hogy ott van benne egy kanál, nem tudom, látjátok-e. És hát ja. És ami az egyik kedvencem, ez a másik kedvencem, ami nem mindegy. Ez egy Stitches polkátó, ami ugye kétfiókos, mert ugye itt és itt. Ott. Mondom, hogy ott. És ezt pedig kaptam ajándékban a tündedivatból, ami csongoron van. Meg ugye egy ilyen, mert nem volt más, pedig jó lett volna, ha Stitches lesz volna, ugye egy ilyen. Szóval egy ladír, színes lap, ilyen karton színes lap, még karton színes lap, hát, ja. Héra közben eszi meg fel az utcaimat, sok füzet, meg egy ilyen füzettartó, ebbe is füzetek. Legutolsó sorban ugye még vettünk egy cipőt, ami nagyon jó, és egy ilyen New Balance-os felsőt. Szóval amúgy ennyi is, amit szerettem volna mutatni. Ja, és igen, az árak, szóval esküszöm, nem tudom mennyi volt, se a füzetek. Szóval egy párnak tudom az árát. Ez rá van írva, ez 4800 forint volt, amit 480 grivnya. Itt nem Dobronyban, Csongoron meg, na. Ennek ára 400 grivnya.
700 grimnya 400 forint, ami ugye 40 grimnya. Szóval nem sok érte. Ennek se tudom az árát. Ennek se. Ez azt hiszem egy 80. Kb. Ez ilyen 2000 forint körül van. Kb. Olyan 2000 körül. És 200 grimnya körül. Nem tudom. Ja, tényleg, meg egy ilyen kölcsön. Ha még ilyen mutattam volna. Ez meg 400. Nem 400. De 400. Igen, ez pedig 400. Vározok. Ez ugye pedig 450 forint. És még mi van itt? Ez pedig 1000. 1100. Várjál. 115 grimnya mennyi forint? Mindegy. Itt most hirtelen mindegy 115 grimnya. Számoljátok ki. Sorrendnéket nem tudom. A többit nem tudom. Na, sziasztok, puszi!